Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami Atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Ámen. Gyertek együtt imádkozzunk. Szentházadban megjelenve, Atyám, arra kérlek, lelked által írt szívembe a te szent igédet. Kedves testvérek, Isten tiszteletünk kezdetén a 356. énekünk első versét keressük ki. 356. énekünk első versét. Felvirat áldott szép napunk, ma teljes szívvel villatunk. Felvirat áldott szép napunk, ma teljes szívvel villatunk, ma őt a Krisztus és a mi, a mestó ellenségei, halleluja. Foglaljuk el helyeinket. Nagy szeretettel köszöntöm a testvéreket, Isten hozott mindannyiunkat, így vakáció végén kifáradva, már ugye próbáljuk újra felvenni a munkának a fonalát, készülünk az iskola kezdésre. Hadd imádkozzunk azért, hogy Isten tegyen újra csodát közöttünk, találkozhassunk vele és Krisztusban az igén keresztül. Énekeljük tovább elkezdett 356. énekünket. 356. énekünknek második és harmadik versét énekeljük, tehát a második és harmadik szakaszát. Az ősi kígyó bűn halál, kígyóhoz emberi saját, legyőzte Jézus mesterünk, ki most feltámadott nekünk, ami segítségünk legyen Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Ámen. Olvassuk együtt Isten igéjét, és hallgassuk meg azt alázatos szívvel, amit írva található Lukács írása szerint való Szent Evangélium 23. részének 39-től 49-ig terjedő verseit. Miképpen szól hozzánk Isten igéje, helyénket elfoglalva, olvassuk és hallgassuk meg azt Lukács Evangélium 23. részének 39-től 49-ig terjedő verseit. A megfeszített gonosztevők közül az egyik így káromolta őt. Nem te vagy a Krisztus? Ha igen, akkor mentsd meg magadat és minket is. De a másik gonosztevő megrótta, ezt mondva neki, te még az Istent sem féled, hiszen te is ugyanazon ítélet alatt vagy. Mi ugyan jogosan, mert tetteink méltó büntetését kapjuk, de ő semmi rosszat sem követett el. Majd így szólt, Jézus, emlékezzél meg rólam, amikor eljössz a te királyságodba. Erre ő így felel neki, bizony mondom néked, még ma velem leszel a paradicsomban. 12 órától egészen 3 óráig sötétség lett az egész földön. A nap elhomályosodott, a templom kárpitja pedig középen ketté hasadt. Ekkor Jézus hangosan felkiáltott, Atyám, a te kezedbe teszem be az én
lelkemet. És ezt mondva meghalt. Amikor a százados látta, mi történt, dicsőítette Istent, és így szólt: ez az ember valóban igaz volt. És az egész sokaság, mely erre a látványra verődött össze, amikor látta a történteket, mellét verve hazatért. Jézus ismerősei pedig mindnyájan, és az ő Galileától fogva követő asszonyok távolabb állva szemlélték mindezt. A kegyelem Istene tegye áldotta az ő igéjét, hogy Krisztus beszéde lakozzon mi bennünk gazdagon, mi pedig sok és áldott gyümölcsöt teremünk az ő dicsőségére, ezért gyertek, imádkozzunk. Úr Jézus Krisztusunk, köszönjük neked, hogy az elmúlt héten életünket megtartottad. Te láttad a mi életünket, te voltál minden napunknak, minden tettünknek, beszédünknek a tanúja, és köszönjük, hogy a te nagy-nagy kegyelmeddel megtartottál, még támadások, rossz akarók ellenébe is. És dicsőítünk téged, hogy nem csak próbatételeket engedtél meg, hanem örömöket is adtál. Áldogolunk téged, hogy most újra itt lehetünk. Kérünk, tedd meg azt a csodát, hogy igéden keresztül, szent lelked segítségével történjék meg újra a veled való találkozás. Adj nekünk, Urunk, táplálékot, mennyei eledelt, mellyel fenn tudod tartani a mi testünket. Adj nekünk mennyei erőt, mellyel le tudjuk győzni a magunk testi vágyát és akaratát. Adj nekünk a te kincseidből, Urunk, hogy érezzük azt, hogy veled valóban teljes az életünk, és gazdagok vagyunk, mindenünk megvan, amire szükségünk van. Adj nekünk megelégedett szívet, és könyörüljük meg, hogy az úrvacsora vétel is a mi javunkra legyen. Újra és újra, jobban és jobban el tudjuk kötelezni magunkat te neked. Ne csak színből, hanem szívből. Ne csak látszólag, hanem ott a mélyben valóságos szövetség, megújítás, megerősítés legyen ismét a mi szívünkben. És mikor arra kérünk, hogy add meg annak csodáját, hogy újra találkozzunk veled, akkor arra is kérünk, hogy védj ki a szívünkből minden bűnt, minden akadályt, és te bocsásd meg a mi nyomorúságainkat, bűneinket, melyek elfedezték, vagy fedezik a te orcádat előlünk, hogy valóban létrejöhessen a veled való találkozás. Köszönjük, hogy meghallgatsz, és ígéreted szerint velünk leszel. Ámen. Foglaljuk el helyeinket. Ige olvasásra és ige hirdetésre készülve a 356. énekünknek 4. és 5. versét énekeljük. A már énekelt énekünknek, 356. énekünknek utolsó 2 versét. A föld és részéből 50-től 56-ig terjedő verseket. Tehát a 23. rész 50-től 56-ig terjedő verseit olvassuk és hallgassuk meg alázatos szívvel.
egy József nevű ember Arimátiából, a júdeaiak egyik városából, a nagy tanács tagja, derék és igaz férfiú, aki nem értett egyet a többiek határozatával és eljárásával, azaz, hogy Jézust megöljék, és aki maga is várta az Isten országát. Ő elment Pilátushoz és elkérte Jézus testét. Aztán levette, gyolcsba göngölte, és elhelyezte egy sziklába vágott sírboltba, melyben még senki sem feküdt soha. Az ünnepi előkészület napja már elmúlt, és megkezdődött a szombat. Elkísérték őt az asszonyok, akik együtt jöttek vele Galileából, és megnézték a sírboltot, meg azt is, hogyan helyezték el ott Jézus testét. Aztán visszatértek, illatszereket és drága keneteket készítettek. Szombaton azonban pihentek a parancsolat szerint. Kedves testvérek, nagyon megragadott engem ez az ige, amikor olvastam, hogy volt egy József nevű ember Arimátiából, aki derék, igaz ember volt, és azt mondtam magamban, én szeretném, hogy ne csak múlt időben beszéljünk arról, hogy volt egy ilyen ember, hanem beszéljünk arról, hogy van-e ma ilyen ember. Akarunk-e ma ilyen emberek lenni, ilyen férfiak, ilyen nők, ilyen férjek, ilyen feleségek, asszonyok, ifjak, gyermekek, derék és igaz. Lelkületű, akik a maguk helyén megállnak. Igaz ez, testvérek, hogy vannak ilyen férfiak? Én remélem, hogy igen. És örülünk, hogy láthatunk ilyeneket. De szeretném, hogyha egyre többen lennénk ilyenek. Nem megalkuvóak, nem elferdítve az igazságot, nem mindig arra hajoljunk, amerre fúj a szél, mint a nátszál, nem megállva Isten igazságában, az ő akaratában éljük a mindennapi életünk. Arról olvastunk itt, hogy Arimátiai József nem értett egyet a nagy tanácssal. A nagy tanácsban voltak 70-en, tehát többen, mint ez az egy, vagy még hogyha hozzáteszünk Nikodémust is, és még egy-két személy, akkor is többen voltak. Azok, akik azt mondták, hogy feszítsd meg, és feszítsük meg Jézus Krisztust. Tehát többen voltak azok, akik elítélték Jézust, keresztre küldték, de azok, akik azt mondták, hogy ez helytelen döntés. De milyen jó, hogy még ha az ő helytállású döntésük nem is változtatta meg a nagy tanács akaratát, de legalább ők hallották a szavukat, azaz Isten akaratát. Tehát Arimátiai József, így mondhatnánk, nem értett egyet a nagy tanácssal, a gonosz tanácssal, de egyet értett Isten akaratával. És ez nagyon fontos. Egyet értett Isten akaratával. Te egyet értesz Isten akaratával? Egyet akarsz érteni Istennel? Te igazat adsz Istennek? Te helytállónak mondod Isten igét. És van vágyad arra nézve, hogy az ő akaratában élj és megállj. Sokan vannak ma olyanok, még egyházon belül is testvérek, akik nem értenek egyet Istennel, sőt, ennek ellenére egyet értenek más gonoszsággal, helytelen dolgokkal, Isten ellenes dolgokkal. És az elmúlt fél évben tapasztaltuk azt, hogy bizonyos országokban az egyházak vezetői olyan helytelen döntéseket hoztak, amelyek köszönő viszonyban sincsenek a Szentírással. És kinyilvánítják, hogy az Isten és az egyház akarata. Hát nekünk meg kellett volna, vagy meg kellene szólnunk, hogy ez nem Isten akarata, és nem lehet az egyház igazsága. Mert az egyház igazsága csak Krisztus igazsága lehet,
igazságon is, és a te igazságod is csak Krisztus igazsága lehet. Akkor fogja megállni a helyét. Aztán vannak olyan emberek is, akikkel találkozom én személyesen sokszor, és engem, mint lelkipásztort, mindig arra szeretnének rávenni, hogy valami olyasmit tegyek, ami nem egyezik Isten akaratával. Hogy miért jött ez ennyire divatba, nem tudom. Valószínűleg azért, mert sok helyen megengedték ezt. Mostanában egy ilyen szokás lépett be, felhívnak, és azt kérdezik természetesen jó ízűen, hogy tiszteletes volt, vállal-e keresztelést? Meg mosolygok, és hát örömmel mondom, persze, ez a dolgok, hogy ne vállalnák. Csak elmondom, hogy ennek bizony vannak bizonyos feltételei. Úgy nem tehetem, ahogyan ők kérik, hanem csak úgy tehetem, ahogyan Isten szerint ez helyes. Legalábbis igyekszem arra jutni. Az természetesen ilyenkor vagy visszahívnak, vagy nem, többnyire már nem hívnak még egyszer. Hogy élvezem az embereket, hogy akarnak valamit, de nem akarják, hogy igazán őszintén. De mégis akarják. Hogy meglegyen a neve, hogy valamennyire mégis Isten szerint cselekedtünk, tettünk valamit, de benne legyen a mi elképzelésünk és akaratok. De ha már ugye megkérdezem, hogy házasságban élnek-e az Isten akarata szerint, akkor megdöbbennek, hogy miért kérdezem ezt, mert hát sokszor meg évekkel ezelőtt meg sem kérdezték tőlük ezt. Én miért kérdezek ilyet? Hát mondom azért, mert fontos, mert ha ők nem élnek Isten akarata szerint házasságban, miképpen fognak itt fogadalmat tenni, hogy gyermeküket fogják Isten akarata szerint nevelni. Hát ez sehogy sem jön össze, ugye? A kettő nem egyezik egymással. Meg ha ők, a szülők nem élnek Isten akarata szerint házasságon, miképpen hisszük mi el, hogy a gyermekéket úgy fogják nevelni. Hát még ott sem történik ez meg, ahol normális körülmények között házasságban élnek és megházasodtak, megtették ezt az ígéretet, de hát távol vannak attól sajnos, hogy gyermekeikkel együtt templomba jöjjenek, vagy gyermekeikkel együtt igét olvassanak és imádkozzanak. Nos, tehát van egy ilyen tendencia, és már régóta, hogy tegye a lelkipásztor, legyen egyház, és legyen gyülekezet, de az ne az Isten akarata szerint éljen, cselekedjen, végezze a maga feladatát, munkáját, hanem ahogyan mi emberek akarjuk. És nagyon sokszor találkoztok ti is azzal a kihívással, hogy benneteket és hívő embereket arra akarnak rávenni, hogy elhagyva az Isten igaz akaratát, az emberek akarata szerint cselekedjetek. Hát legalább egyszer. De legalább egy évben egyszer oldozd fel magad az Isten igéje alól. Régen emlékszem, amikor az alkoholisták jöttek, a lelkipásztorok és kérték, hogy együtt imádkozzanak és fogadalmat tegyenek, hogy nem fog inni az illető személy, akkor a családban jött egy születésnap, akkor ismét eljött az illető személy a lelkészel, és kért, hogy erre 2 napra oldozza fel, akkor születésnap van, és ő mégis azért szeretne most inni, meg mulatozni, meg viradni. Nos, tehát ilyenek vagyunk mi. Kedves testvérek, de nézzük meg ismét, hogy hogyan jellemezte és jellemzi a Szentírás Arimátiai Józsefet. Azt mondja róla a Biblia,
katonája vagy, te harcolod a hitnek harcát, az Isten akarata szerint élsz, az ő örömében élsz, mit írnak rólad a Szentírás? Mert azzal találkozom, testvérek, nagyon sokszor, hogy vannak olyan emberek, akik magukat olyan jóknak tudják leírni. Akarva se találunk hibát bennük. És arra hivatkoznak, hogy a barátaik szeretik őket, és ők mindig mindent jól tesznek, és tettek. Ők kitűnő emberek. Csak épp, hogy nem látjuk. Nem látjuk ezt. Tehát arra kérek mindenkit, hogy a maga életét, tetteit az ige mérlegére helyezze. Hogy egy, vagy két, vagy három, vagy négy barátod mit mond rólad, az egy dolog. De vajon mit mond az Isten rólad? Aki tudja, ismeri a te életedet. Látja a te belső szándékodat és szíved minden gondolatát is. Természetesen az ige tükrében azt hiszem, hogy sokszor sok minden megváltozik, de meg is kellene, hogy változzon a valóságban is. És egyesek az ige mérlegére helyezve életüket még mindig rugaszkodnak, és azt mondják, hogy hát igen, Isten igéje ezt mondja, de mentegetőznek, hogy mégis vannak olyanok, akik hívőknek mondják magukat, de vagy ellenben másképp élnek. Most az nagyon fontos, testvérek, hogy nem mentegetőzünk. És nem mondjuk azt, hogy hát ilyen a korszellem, ilyen a világ divatja, nagyon sok hívő így él, nem mentegetőzünk. És nem mondjuk azt, hogy ebben vagy abban a gyülekezetben bizony vannak ilyen és olyan emberek, hanem szűkítsük le a kört, és kérdezzük meg magunktól, hogy én milyen ember vagyok. Kérdezz meg te magadtól, te milyen ember vagy. Isten mit jegyzett rólad a tegnapi napon? Milyen ember voltál? Ma mit fog rólad felírni? Mit fognak rólad feljegyezni az Isten országában? És holnap? És azután? Számunkra fontos. És legyen mindannyiunk számára a legfontosabb az, hogy Isten hogyan látja az életünket, és Isten mit mond mi rólunk, hogyan jellemez bennünk. Aztán azt is látjuk, testvérek, hogy a Biblia nem mond sok mindent Arimáthei Józsefről, de így fogalmazta meg magamnak, ha leírtam, és sokat mondanak róla. A Biblia elmondja, hogy honnan származik. Megjelöli a tartományt Júdeából, megjelöli a helységet Arimátheából, aztán elmondja, hogy a nagy tanács tagja, beszél arról, hogy terhét is igaz ember, és még hozzátesz egy nagyon fontos dolgot, hogy ő maga is várta az Isten országát. Tehát egy hívő ember volt. Ő maga személyesen várta az Isten országát. Sokszor találkoztam azzal, hogy Isten tisztelet végén egy néni vagy fiatalabb valaki odajött, és azt mondta, jaj, tiszteletes, olyan szép volt, amit mondod, hát ki tudja, hogy hol van az az Isten ország. Nem lehet azt tudni, hogy el. És olyan elszomorító az, hogy itt vagyunk a templomban, de azért a szívünkben mégsem Isten országáért imádkozunk, és igazából nem azt várjuk. Arimáthei József várta az Isten országát. Egyik legcsodálatosabb dolog 2016-ban, vagy ma a 21. században, ne várj semmi másról, várd az Isten országot. Ennél jobb nincs, ennél tisztább nincs, ennél örömteljesebb nincs. Én ajánlom, hogy ezt várjátok. Hagyjátok a többi várakozásokat. Isten az öveinek megadja mindazt, amire szükségük van. Légy olyan férfi, olyan nő, olyan ifjú, fiatal, olyan gyermek, aki várja az Isten országát, és addig is még várja az Isten
Isten országának követelő, az Isten országának jelenében, jelenlétében él, az Isten jelenlétében, és az ő törvényei szerint irányítja, igazgatja az életet. Tehát egy férfi, aki nem értett egyet, a kegyesnek mutatkozó, de valójában hitetlen papokkal, egy férfi, aki mert ellent mondani a rendszernek, egy férfi, aki vállalta, hogy szembe megy barátai, munkatársai, vezetőtársai akaratával, egy férfi, aki megvallotta Krisztushoz tartozását, egy férfi, aki mert Isten szerint élni és cselekedni, legyen annak bármi is a következménye, egy férfi, aki szerette Jézust, egy férfi, aki gondoskodott Jézus tisztességes temetéséről, és mondhatnám egy újabb férfi Noéhoz hasonló, aki igaz volt, és a maga korosztályán belül, barátai körében felvállalta Isten igazságot. Mert más lenni. Mert más lenni. Mert Krisztusban hinni. Mert az Isten országának akarata, törvénye, rendje szerint élni. Légy ilyen fiatal, légy ilyen felnőtt munkahelyen, iskolában, egyetemen, sőt, gyülekezetben. Még a gyülekezetben is. Légy ilyen a magad helyen. Arimátheai József cselekedetét, kiállását és döntését a Szentlélek bárcsak ma is felhasználná arra, hogy te erőt nyerj, és erőt kapj e történések láttán, és bárcsak a Szentlélek adna erőt egyházunk lelkészi, esperes vagy püspökök megbízottjainak is, akik magasabb fórumokon, ország és világ előtt kell, hogy vállalják az Isten igazságát. Még akkor is, ha sokan másképp szavaznak, vagy döntenek. Nem kis dolog ez. De erre van szükségük ma is. Tehát állj a lábadra, ne csak beszéddel, hanem tettekkel és cselekedetekkel. És befejezésként hadd említsem meg azt a nagyon szép és szív mellemető dolgot, amit Arimátheai József tett. Arimátheai Józsefnek Krisztus megfeszített halott teste is drága és szent volt. Arimátheai Józsefnek Krisztus megtört teste kellett. Neki így is kellett. És hadd kérdezzelek meg, neked kell? Neked kell ez a megtörtett test? Most nem úgy jön felé, és nem úgy veheted magadhoz, mint akkor egykoron Arimátheai József, most egy darab kenyérben, egy hord borban magadhoz veheted a Krisztus testét. Magához vette Arimátheai József azt, aki már előzőleg magára vette az ő minden bűneit. Vagy minden ő bűneit. Magadhoz veszed azt, aki már akkor szeretett téged, mikor te még a bűnben fetrengtél, amikor Istentől távol voltál. Magadhoz veszed Krisztus megtöretett testét. Kell neked Krisztus teste, az úrasztala terítve van, kell neked Krisztus teste, de ne csak formaságból, megszokásból kelljen, hogy elmész és korábbi ugyanazon cselekedeteidet cselekszed. Mert nem csak kereszteléskor teszünk mint ígéretet és fogadalmat, hanem ilyenkor is, hogy ezután ő neki élsz. És mennyi az, ami az övé az életedből. De mindannyian azt ígérjük, hogy ezután ő neki élünk. Az életünkből mennyi az övé?
törekszel erre? Valóban ez mozgat, motivál, hogy ő neki tisztán és igazán. Jézus a mi új kenyerünk, testvérek, és a mi új életünk. Vedd magadhoz, ezért bátorítalak. Vedd magadhoz Krisztus, vedd magadhoz ezt a kenyeret, vedd magadhoz az igét, és vedd magadhoz az életet. És ha zárjam ezzel a mondattal, hogy miközben beszélünk a mi új életünkről, kenyerünkről, Jézus Krisztusban, ne felejtsünk el hálát adni Istennek, hogy idén is termett bőven gabona, hogy ebben az esztendőben is Isten bőven megáldott bennünket, és hozzájuthatunk a testünket tápláló mindennapi kenyérhez. És immár nem csak azt mondhatjuk el kérésként, hogy ami mindennapi kenyerünket ad meg nékünk ma, hanem ezt valóban naponta megköszönhetjük, hogy Uram, köszönöm, hogy a mindennapi kenyerünket meg is adtad. Amen. Gyertek, imádkozzunk! Úr Jézus Krisztusunk, áldott légy megtöretett testedért, mint érett gabona felörlődtél ott a kereszt útján, a Golgotai kereszten, mint Isten igazi gabonája, tiszta, igaz és szent gabonája, hogy nekünk táplálékul légy, hogy életre hívd azokat, akik tőled távol vannak, hogy életre kelts bennünket, akik bűneink miatt holtak voltunk, és előhoz minket, átformálj bennünket, új életet adj nekünk, megbocsásd bűneinket, megtisztítsd életünket, amit egyáltalán nem érdemeltünk meg. De Uram, add, hogy mindazok, akik az úrasztalához készültünk, vagy készülünk most, add, hogy minden egyes ígéretet, hitvallást megszíveljünk, és kérjünk arra, hogy segíts, hogy egyetlen egy ígéret sem újjon a porba, de légy a mi segítségünk, és záloga biztosítéka annak, hogy innen elmenve valóban te neked élünk. Könyörülj rajtunk, tarts meg a hitben, könyörülj egyházunkon, könyörülj előjáróinkon, akik a nagy tanácsban és nagyobbnál nagyobb tanácsokban vannak, vesznek részt. Legyenek Arimáthei Józsefhez hasonlóak, akik maguk is várják az Isten országát. Abban élnek, annak örömében élnek, és az ő igazságát merik hangoztatni, kimondani minden időben. Kérünk, drága Urunk, betegeinkért, kórházban vagy itthon levő betegekért is, könyörülj rajtuk. Légy segítségül nékik. Adj erőt a mindennapi betegségek hordozásához, vállalásához. És kérünk az özvegyekért, árvákért. Éreztesd meg azt, hogy velük vagy minden napon, életük és a világ végezetéig. Ámen. Foglaljuk el helyeinket. A 425. énekünknek első és második versét énekeljük. 425. énekünknek első és második versét. Ó, Ábrahám, Ura, hadd áldjuk szent neved. Tehát az első és második versét a 425. ének. Ó, Ábrahám, Ura, áldjuk szent neved, mert minden adó Istenhez szeret. Nagy
még pénteket megelőzően, csütörtökön este 6:30 itt a Szelei fotballpálya területén várjuk azokat a fiatalokat, akik szeretnének fotballozni, ugyanis a gyermek és az ifjúsági tábor ideje alatt elég sok fiatal gyermek megfogalmazta azt, hogy szeretettel jönnének velünk egy kicsit fotballozni, együtt lenni. Nem könnyű időt szakítani, de próbáljuk ezt meg. Tehát nem csak fiatalok, hanem felnőttek, olyanok, mint én, meg még idősebbek is jöhetnek. Itt most nem az Európa-bajnokságot fogjuk leutánozni, hanem együtt próbálunk lenni az Úr szeretetében, és mégis fiataloknak azon részével, akik örvendezve vállalják a velünk való közösséget. A kárpátaljai testvérek számára következik az utolsó befizetés, jövő vasárnapig jó lenne, ha ez megtörténne, testvérek. És szeretettel várnak a kárpátaljai testvérek egy záró alkalomra, találkozóra bennünket, október 9-én Borzsovára, mivel szívük tele van háladással az elmúlt egy évben kapott támogatásért. Tehát akik szeretnének eljönni Kárpátaljára és részt venni egy ilyen záró alkalommal, azok jövetelüket szeptember 18-áig jelezzék. Addig el lehet ezt dönteni. Viszont tudnunk kell, és tudni kell mindenkinek, hogy a Kárpátaljára történő utazáshoz útlevélre van szükség. Tehát aki szeretne jönni, az készítesse el addig az útlevelet, van még bőven rá idő. Jövő vasárnap, szeptember 4-én tanévnyitó istentiszteletet tartunk. Szeretettel várjuk a diákokat, szülőket, nagyszülőket és tanárokat. Meghívót a gyermekeknek, ifjaknak az iskolában fogunk adni, külön a gyülekezetnek nem készítettünk, hiszen gondolom ez érthető mindenki előtt. Egy 4 gyermekes édesanyja kér segítséget, ha valakinek lenne egy fölösleges ágy, amit nem használ, és tovább tudná, vagy adná, akkor kérem, hogy jelentkezzék nálam, én tovább fogom ezt adni. Amint láttam, még azt hiszem, hogy van, hogy elfogyott, van még mindig örömhír, lehet vásárolni istentisztelet után. És amint látjátok, az úrasztala terítve van, járuljunk örömmel és hálával Isten elé. Köszönetet mondok az úrasztalára adományozott kenyérért és borért, Isten áldása legyen az adakozó családon. Most pedig készüljünk az úrvacsora vételre, énekelve 436. énekünk első és második versét, 436. énekünk első és második versét, örülj szívem, vigadj lelkem, ékességedben a hit. Örülj szívem, vigadj lelkem, ékességedben a hit. Vacsorához, Jézushoz, Kegyelem nektek és békesség Istentől, ami Atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól, aki adta értük önmagát, hogy kiszabadítson minket a jelenvaló és gonosz világból, Istennek és a mi Atyánknak akarata szerint, akinek legyen dicsőség mind most, mind örökkön örökké. Ámen. Halljátok meg, testvéreim, miként szerezte Jézus Krisztus az Úri Szent Vacsorát,
Írva találjuk ezt Pál apostolnak a Korintusbeliekhez írott első levél 11. részében a következőképpen. Én az Úrtól vettem, amit néktek elődökbe is adtam, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, melyen elárultatott, vette a kenyeret, és hálákat adva, megtörte azt, és ezt mondta, vegyétek, egyétek, ez az én testem, mely ti életetek megtöreted. Hasonlatosképpen a pohárt is vette, miután vacsorát, és ezt mondta, e pohár az új szövetség az én vérem által. Ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre, mert valamennyiszer eszitek a kenyeret, és isszátok-e pohárt, az Úr halálát hirdessétek, míg eljövel. Próbálj meg azért az ember magát, és úgy egyék ebből a kenyérből, és úgy igyék ebből a pohárból. Mert aki méltatlanul eszik és iszik, ítéletet eszik és iszik magának, mivel hogy nem becsüli meg az Úrnak testét. Amen. Helyünkön maradva, így fennállva, hozzuk Isten elé életünket, kérjünk bocsánatot a bűneinkre, csendben imádkozzunk. Most pedig hangos szóval együtt mondjuk, tiszta szívet teremts bennem, ó Isten, és az erős lelket újítsd bennem. Ne vess el engem a te orcád elől, és a te szent lelkedet nem mondd meg tőlem. Add vissza nékem a te szabadításod örömét, és az engedelmesség lelkével támogass engem. Amen. Jó lehet testvéreim, hitetekben és vallástételekben nem kételkedek, mégis se kezdünk gyakorlathoz képest, ilyen kérdést intézek hozzátok, melyre mindannyian hitetek és meggyőződésetek szerint hallható szóval feleljetek. Kérdezem először, hiszitek-e, hogy az Istentől igazságban, szentségben és ártatlanságban teremtett első embernek bűnesete folytán ti magatok is mindenestől fogva gyarlók, esendők és bűnösök vagytok, kik saját erőtökből Isten ítélőszéke előtt meg nem állhattok, sőt büntetést, halált és kárhozatot érdemeltek. Hiszitek, valljátok ezt? Kérdezem továbbá, hiszitek, hogy Isten ezen a bűnös emberen megkönyörülvén az ő szent fiát, az Úr Jézus Krisztust ti érettetek testben elbocsátotta, kinek egyszeri és tökéletes áldozatával a bűnnek hatalmát és a kárhozatok erejét elvette, titeket pedig ingyen kegyelemből a Jézus vérének érdeméért hit által megigazít. Hiszitek, valljátok ezt? És hiszitek-e, hogy Isten, aki feltámasztotta az Úr Jézus Krisztus által minket is feltámaszt a halálból, és halandó testünket halhatatlanságba öltöztetve átvisz az ő örök dicsőségébe. Hiszitek, valljátok ezt? Mindezeket bizonnyal elhívén ígéritek-e, fogadjátok-e, hogy ti a kegyelemért hálából egész életeteket az Úrnak szentelitek, és már a jelen való világban, mint az ő megváltottai, az ő dicsőségére éltek. Ígéritek, fogadjátok ezt? Most azért én, mint az én Uramnak, a Jézus Krisztusnak méltatlan, de elhívott szolgája, hirdetem nektek bűneitek bocsánatát és az örök élet ajándékát, melyet megad a mi Úrunk Istenünk az ő ingyen kegyelméből, egyedül Jézus Krisztus vérének érdeméért. Amen. Foglaljuk el helyeinket. Az úrvacsora vételnél vannak poharakba és gyűjtők. Tehát lehetőség van poharakba és bort, illetve szőlőlevet kérni, úgyhogy ezt kikijelezze a maga helyén. A 460. énekünket énekeljük, annak első versét énekelve, férfi testvéreket várjuk az úrasztalához, először utána pedig asszony testvéreinket.
Tehát a 460. énekünket, aztán a 459., 458.,